Úgy hallottuk, hogy maga nagyon csúnyán beszél az alkalmazottaival. Ez fasság! Úgy értem, néha kicsit megemelem a hangom, de azért nem beszélek csúnyán. Te nagyobb kurva vagy, mint anyád, aki szopkodta a faszamat! Szopjári basz! Panaszta veled hozolám a jó kurva anyádat! Menj és szopd le a vendéget, aztán hátra nem lesz panasza! Fontos, hogy az étteremben mindenki összhangban legyen. Olyan, mintha egy család egyik tagja lennél, kell a harmónia. Máshogy nem is tudom elképzelni. Valaki olyan retkes büdöset fingot, hogy kedvem szottyant szarni egyet. Simogatod a szakállat, főzni meg majd valaki fog helyetted. Te nem fogsz tudni úgy érvényesülni, mint anyád. Ő tudod, hogy illeszkedett be más munkahelyekre? Szopkodtál főnökök faszát, na és te hogy illeszkedsz be, hülye gyerek? Úgy nézek ki, mint akit le lehet szopni, az a terved, bazd meg, hát nekem nem fogsz-e kurva anyát? Pedig olyan jó volt belegondolni, sajnos úgy néz ki, föl kell mondanom. Te kurva! Tök jó, mert bemegyek dolgozni, semmi ingerültség nincsen, csak nevetgélünk, olyan rossz hazamenni. Tudod milyen jó érzés, amikor hazamegyek és nem kell nézegetnem végre azt a kibaszott lencsefőzelik arcú kurva anyádat? Miért rázod magadat, fingarc? A faszomat rázod, nem magadod, bassz meg! Komolyan alig várom, hogy visszamások a srácokhoz dolgozni. Elbeszélgetünk, mint a barátok, tök cuki az egész, tudja?